Hát erről rögtön első mondatnak, ami eszembe jut, nincs jó vagy rossz. Ez ugye a saját szemüvegünkön keresztüli megítélés, hogy valami jó, vagy valami rossz, és ráadásul a család az, amit kapunk, amit nem választunk, mert a barátainkat megválaszthatjuk, a családot meg oda rakja a Jóisten, úgyhogy abban beleszületünk. Most nyilván közhelyeket tudnék mondani, hogy mitől jó egy család, ha meleg, szerető környezet vesz minket körül, de én úgy vagyok vele, hogy abból főzzünk, amink van, és mindig abból főzzünk, amink van, és a család is kvázi egy adottság. Ha egy nehezebb helyzetbe vagy szituációba születünk bele, szerintem azt is lehet úgy kezelni, hogy abból a legjobbat kihozzuk, és mondjuk egy boldog élet szülessen belőle. Ha belegondolok, nekem például anyukám 27 évesen le lett százalékolva a szklerózis multiplexel, tehát beteg volt élete végéig. A testvérem és egy komoly betegség. Ebben nem szeretem a betegség szót használni, mert ez is egy címke, amivel el vannak látva azok az emberek, akik másként működnek, mint a normálisak, ugye. A kistesom az skizofréniával van felcímkézve vagy diagnosztizálva, tehát hogyha arra gondolok, hogy nekem sem volt könnyű életem, gyerekkorom, akkor akár elmehetnék abba az irányba is, hogy nekem mennyire rossz, nekem mi az, ami megadatott, miért ez adatott meg, miért én vagyok az, akinek úgymond gondoskodni kell az egész családról, vagy ránézhetek úgy is, hogy erről nem könnyű beszélni. Tehát rá lehet úgy is nézni a dolgokra, hogy akkor ez van, és ebből hozzuk ki a lehető legtöbbet, és például az én esetemben nekem pont ez adott valami hihetetlen erőt, hogy őróluk gondoskodjak, és szerintem nekem ez a gondoskodás, ez a irántuk való szeretet volt az a mozgatórugó, amivel nulláról föl tudtam építeni egy ekkora, ugye az ekkora megint egy jelző és egy teljesen szubjektív dolog, hogy egy ekkora céget, hogy gyakorlatilag nekik mindent megadhassak és róluk gondoskodhassak. Én azt gondolom, hogy minden szülő jó, és minden szülő a tudása szerinti legjobbat adja a gyerekének, még akkor is, ha ott az abban a pillanatban nem úgy tűnik mondjuk a gyerek számára, de talán így felnőtt korunkra eljutunk odáig, hogy úgy megszeressük a szüleinket minden hibáikkal együtt, hogy el tudjuk őket fogadni feltétel nélkül, és minden olyan dolgot, ami mondjuk fájdalmas volt, azt pedig el tudjuk engedni. Én azt gondolom, hogy minden szülő jó, valamiért hozzájuk születtünk le, valamiért azt a tükröt kaptuk, amit ők mutatnak nekünk. Hát nekem 2 kölcsönzött gyermek jutott, ugye a 2 házasságból. Az elsőből egy gyönyörű, szőke kisfiú, akit egész kicsi korától ismerhettem, ma már felnőtt. A másodikból pedig 2 nagy gyereket örökölhettem, akik mellett pedig azt az éveket tölthettem el, amikor pont beléptek a nagybetűs életbe, amikor szakmát választottak, pályát választottak, és 2 nagyon sikeres felnőtt, ők Olaszországban élnek egyébként, illetve nem, csak a kisfiú maradt Olaszországban, a kislány Ausztráliában él, mert a második hosszabb kapcsolatomban a párom olasz volt, úgyhogy 3 csodálatos gyermek, de egyik sem az enyém. Lehet, hogy azért alakult így, mert ugye nekem a testvéremmel van elég törődni valóm. Figyelj, én emlékeimben annak idején még élénken élt egy Lili nevű kislánynak a gondolata, de aztán úgy alakult, hogy nem. De a válasz az kislány. Most lenne 21.
Szerintem azt, hogy engedtem őt szabadon, az lenni és azzá válni, akivé ő szeretne. Soha nem birtokoltam őt, viszont mindenben segítettem, és mindenben mögötte álltam. Kicsit olyasmi szülővé váltam volna szerintem, mint például apukám. Apukám nekem, mint szimbólum mindig a világító torony jut eszembe. Soha nem ment bele úgy az életembe, de mindig ott volt, és mindig mutatta az utat. Hát ő egy nagyon más világban él, mint mi. Ugye említettem neked azt, hogy ő skizofrén. Ez azt jelenti, hogy neki vannak hallucinációi, lát dolgokat, nem úgy érzékeli a valóságot, ahogy mi. Egyébként nekem iszonyatosan nagy mákom van vele, mert egy hihetetlenül pozitív, vidám, nagyon édes személyiség. Ő nem tud így részt venni a való világban, tehát nem tudja magát ellátni és a mindennapi dolgokat megoldani, mint amit más emberek meg tudnak, ezért ő egy lakóotthonban él, ahol ugye ezekhez ő segítséget kap. De nagyon-nagyon szeretem őt, és ő is nagyon-nagyon szeret engem, és talán ez az, ami engem érzékenyé tett elég sok mindenbe, akár abban is, hogy milyen vezetővé váltam így a 25 év során, hogyan viszonyultam emberekhez, munkatársakhoz, kollégákhoz, vevőkhöz. Ugye a mi cégünkről azért elég el van híresülve az, hogy elég törődő cég vagyunk. Nem is a marketing, hanem a markering szót használjuk a piacolásra, az értékesítésre, illetve értékesítésünk, az múltkor meséltem, hogy az gyakorlatilag nincs itt, mert én a jó emberi kapcsolatokban hiszek, és abban, hogy ha az emberi kapcsolatok jók, akkor az mindent hoz magával, a boldogságot, a pénzt és mindent. Úgyhogy tesomra visszatérve, igen, ez indított el azon az úton, hogy egy alapítvány alapítása van benne a fejembe, az, hogy elesetteket támogatni, olyan embereket, akik saját maguknak nem tudják megteremteni, mert nekik nem adatott meg az, ami nekünk megadatott, és az, ahogy mi meg tudtunk születni, van két kezünk, két lábunk, van egy épp elménk, tudunk gondolkodni, és a gondolatainkból valóságot csinálni, tehát mindent megteremteni, amit csak szeretnénk. Nekik ez nem sikerült, és azt gondolom, hogy egy nagyon szép dolog, hogy például sikeres vállalkozók, alapítványokat támogatnak, elesetteket támogatnak. Ez nem tudom, hogy mennyire kameraképes sztori, de figyelj, elmesélem, lesz, ami lesz, ami képbe minden, és olyan jókat nevetünk rajta. Szerintem 10 éve mentünk ki Párizsba. Egyébként ez egy céges út volt, tehát kollégákkal, egész csapat, akkor nem 20x-en voltunk, hanem még csak 10x-en, és akkor irány Párizs. Persze elvittem magammal a tesómat is, én sokat viszem őt, így akár külföldre is szokott velem utazni, és fel vagyunk az Eiffel-torony tetején, szerinted hol kell mosdóba vécére menni? Nyilván az Eiffel-torony tetején, tudod, nagy izgalom az egész csapatban, úristen, hol egy WC, oké, WC-t találtunk, van egyébként az Eiffel-torony tetején mosdó. Elmegy, tudod, várjuk, kijön, és akkor azt látjuk, hogy a gatyájából egy ilyen 2 méter hosszú WC-papír lóg ki, és akkor azzal vonulott tovább az Eiffel-torony tetején. De egyébként a tesómmal ilyen utazni, bármi megtörténhet bárhol. Úgyhogy ez így a baráti körben, meg a kollégánk között ez a sztori, ez emlegetve szokott lenni. Igen, apu számomra nagyon meghatározó karakter volt, akkor a Ria, aki ugye mind külkereskedő, gyakorlatilag egy olyan szerepmodell állított elém, amilyen én is szerettem volna lenni, illetve volt egy nagybátyám, hát annál jobb humorú embert így a családban nem láttunk, tehát imádtuk, Bruncsi bácsinak hívták, és szerintem ő is inspirált nagyon sok mindenre, ő a Budapest Turist
busznak volt a vezetője, és rengeteget utazott. Tehát abban a világban, ő például volt Észak-Koreában is, a keresztapámmal, aki az ő fia. Tehát nagyon sokat utaztak, és utána később már én is mentem velük egy-két ilyen európai buszos utakra, és fantasztikus volt az öreg. Tehát az is közel 80 évesen simán felszállt egy párizsi buszra, ami azért nem rövid buszút, és idegenvezetőként tolta, tehát letolta ezeket a buszos utakat. Tehát imádtak menni, és imádtak nevetni, imádtak élni. Én valamiért ilyen 7-8 évre vagyok beprogramozva, tehát addig bírom ki egy hosszabb kapcsolatba. Régen történt. Az egyik az 2000 és 2010 között, a másik pedig 2010 és 2020 között. Az eleje. Még amíg rózsaszín a köd, és amíg izgalmas. Nem, egyébként az első férjem, ez egy hihetetlenül jó ember volt, nagyon-nagyon jó szíve volt, nagyon-nagyon szerettem, ami közénk állt, lehet így is fogalmazni, az alkohol volt. És én olyan vagyok, próbálok mindent megjavítani, próbálok mindent megszerelni, elmegyek a Dalai Lámáig, hogy megoldást találjak valamire, tehát ez esetben is a párkapcsolati trénertől elkezdve a pszichológusig minden, de ha valamire nem, hosszú távon már nem tudok megoldást, és az én jó létem, az, hogy jól érzem-e magam, arra rossz hatással van, akkor én tovább lépek, és itt is az volt, hogy feltettem magamnak azt a kérdést, hogy akarok-e én így tovább élni, és a válasz egyértelműen az volt, hogy nem, úgyhogy mentem. Az olasz kapcsolatból is mentem, egyébként itt éltünk Magyarországon, illetve ő itt élt Magyarországon, mert a munkája lehetővé tette, hogy innen bárhova elrepüljön a világba. Ott pedig egy nagyon érdekes dolog történt. Gyakran mondják ezt, hogy elfejlődnek az emberek, de nem akarom ezt a szót használni rá, de valami ilyesmi történt. Én ugye nagyon-nagyon fejlesztő vagyok, nagyon szeretek tanulni, Alberto viszont ez az abszolút művészember volt, tehát ő művészkedni szeretett, és én már a végén már körülbelül 2 különböző bolygón voltunk, és nemrég beszéltünk, és akkor mondta, mert elkezdett ő is foglalkozni spiritualitással, kint volt, pont Japánba találkoztunk, már nem voltunk együtt, de egy szakmai konferencián összefutottunk, amikor ő elment valami buddhista, zen, nem tudom én milyen táborba ott Tokióba, és utána mondta nekem, hogy most kezdi érteni, amit én 6 éve mondtam neki, és mondtam, hát ez tök jó, esetleg, hogyha ez a 6 év nem lenne így valahogy köztünk, akkor még jobban is alakulhatott volna. De így alakult. Én kilépek, tehát én nem engedem azt, hogyha a lelkemnek valami nem jó, akkor én nem viszem tovább, hogy már utána a testi tünetek is jöjjenek és megérkezzenek mellé, akkor inkább megyek tovább. Menjenek a szívük után. Nyilván nincs jó vagy rossz, van, amikor ez a jó döntés, van, amikor az a jó döntés, de én így visszatekintve az elmúlt, nem tudom, mondjak 20-30-et, vagy akár 50 évre, nekem mindig azok a döntések jöttek be igazán, amikor szívből döntöttem, és nem fejből. És mindig azok a döntések jönnek be üzletileg is, amikor nem az ego vezérel, tehát amikor az ego nincs benne a képletbe. Tehát amikor tényleg tiszta a szándék, jó a szándék, és akkor én akkor tudom, hogy akkor égileg is meg van támogatva minden, és akkor biztos, hogy jót kapunk. Igen. Nagyon gyakran kérdezik tőlem, mit csinálnál másképp az életedben, és nyilván erre lehetnek olyan válaszok, hogy hát nyilván kihagynám ezt és ezt a kapcsolatot, mert voltak rossz oldalai. Ha szeretnél még egyet hallani, tehát az alkoholista elfejlődik, akkor még tudok mellé rakni, mert volt valamiért belefutottam így egymás után. Jó, hát akkor beszéljünk erről is. Nagyon durva narcisztikus kapcsolatban, ami bántalmazó is volt, és életem legnagyobb szerelme volt. Azt hittem, hogy beledöglök, de bírtam nem benne ragadni, és bírtam kilépni és tovább menni.
és nem tovább csinálni. Tehát ha bántanak, akkor gyere el, mert nem ér annyit az egész. Hiszek magamba, hogy meg tudom csinálni. És miért? Mert ha már akár csak egy ember a Földön is megcsinálta azt, hogy felépít egy céget, hogy kilép egy bántalmazó kapcsolatból, akkor én is meg tudom csinálni. Tanácsolni senkinek semmit, de abban biztos vagyok, hogy mindenki képes arra, benne van a képszó, amit el tud képzelni. Tehát, hogyha ő tudja látni magát egy másik helyzetbe, ami jobb, szebb, amiben örömét leli, ahol jól érzi magát, és az a kép megvan számára, és ezt a képet meg tudja teremteni maga számára, akkor fel tud támadni benne az az erő, hogy megtegye abba az irányban lépéseket, és akkor egyszerűen bontsa vissza az egészet, és induljon el azon az úton. És ha nincs meg a kép, és nem látja, akkor nekem az a tapasztalatom, hogy akkor nem is tudja, hogy hova induljon.